Megvan a 24 rövid pálcám, és most megint átrakom a jelölőt. Ide készítek 2 rövid pálcát, és aztán egy bogyót fogok készíteni, az lesz a karja a figurának. Úgy kell csinálni, hogy rácsavarom a horgolótűre a fonalat, és aztán a következő 2 pálca között bedugom a horgolótűt, és áthúzom csak ezen a 2 hurkon a fonalat, és ezt még megismétlem 3-szor, rácsavarom, és ugyanoda, ahova az előbb, ugyanoda bedugom a horgolótűt, áthúzom a fonalat, és az alsó 2-n újra áthúzom, aztán megint rácsavarom, áthúzom a fonalat, és az alsó 2-n újra áthúzom, és még egyszer el kell készítenem. És akkor összesen, mikor végeztem, 5 huroknak kell lennie a horgolótűn, és ezen az 5 hurkon egyszerre húzom át a fonalat. Így megnyomom az ujjammal, hogy ez a bogyó kifele álljon, és utána a következő 2 pálcához, 2 pálca közé elkészítem a rövid pálcát. Itt nagyon kell ügyelni, hogy ez egy normális méretű rövid pálca legyen, ne húzzuk meg nagyon a szálat. És akkor így tudom folytatni tovább a horgolást, és ezzel a módszerrel fogom elkészíteni a következő karját is, illetve a 2 lábát, ami majd alul lesz. Ide a 2 karja között 8 darab rövid pálcát fogok készíteni, már 3-at megcsináltam, és még 5 van hátra. 1, 2, 3, 4 és 5. És ide fogom készíteni a következő bogyót. Akkor 5 hurok van a tűn, akkor végeztem, és folytathatom tovább a rövid pálcák horgolását. Elhorgolok a sornak a végéig, és még egy szaporítás nélküli sort fogok készíteni, és utána elkezdjük a fogyasztást. Jön a következő sor. Itt a bogyóknál ide horgolok egy pálcát, és ide. Aztán folytatom tovább. Készen vagyok a 3. sorra, amiben nem is fogyasztottam és nem is szaporítottam. A középső sorban
ezt a két bogyót készítettem, ugye ez a kivétel, de egyébként nem történt semmi ezekben a sorokban. És most elkezdem a fogyasztást készíteni. Itt a első 2 pálca a sima rövid pálca, és utána jön a fogyasztás, ami úgy néz ki, hogy mind a 2 pálca, aminél fogyasztok, csak az első hurkot használom, tehát nem ide dugom be a horgolótűt, hanem csak az elsőbe. Aztán a másodikba is áthúzom, és még egyszer áthúzom, és utána ezek a szálacskák, amik itt fölfele állnak, azokat nem használom, hanem a következő normális pálcához készítek megint 2 darab sima rövid pálcát, és aztán megint jön a fogyasztás. És így készítem 2 rövid pálca és egy fogyasztás. Kettő rövid pálca, majd egy fogyasztás, és így horgolom végig a sort. Ebben a sorban egy sima rövid pálca után már is következik a fogyasztás. Aztán megint egy sima rövid pálca, és következik a fogyasztás. Sima rövid pálca, majd jön a fogyasztás. Rövid pálca, és jön a fogyasztás. Így haladok körbe, egy rövid pálca, egy fogyasztás. Most be fogom rakni a szemeket. Ilyen kis sima biztonsági szemet fogok használni. És ennek van egy hátulja. Amit rá kell nyomni a túloldalára, mindig a homorú fele legyen a szem felé, és így nyomom rá. Igyekszem mindig úgy elhelyezni, hogy olyan részre kerüljön, ahol nem tud könnyen kicsúszni ez a szám. Itt megjegyezném nektek, hogy ha ilyen szemmel készítetek plüss figurát,
akkor ezt kicsi babáknak, kisgyerekeknek semmiképpen sem javasoljátok, tehát minimum 3 éves kor fölött alkalmasak ezek a figurák a gyerekek számára, hiszen ezeket a szemeket ki lehet azért húzni, addig tudnak ügyeskedni, míg sikerül. Itt meg lehet olvasztani a másik felét, és akkor ebből a zár részből nem tudják kihúzni, de akkor is ki lehet magából, a plüss fonalból húzni, hiszen ez soha nem lesz olyan szoros, mint egy pamutfonal. Azon kívül el is törhet magának a szemnek ez a nyaka, és akkor is ki tudják szedni. Szóval a biztonságra törekedve inkább nagyobb gyerekeknek javasoljátok ezeket a figurákat. Jó, és most következik a tömés. Eléggé sok tömőanyagot bele kell tömni, hogy azért tartsa a formáját, de nem kell kőkeményre. Egy idő után ezek a kis tömőanyagok egy picit azért tömörödhetnek, úgyhogy érdemes kicsit jobban megtömni. Itt még a formáját is tudjuk alakítani a figurának. Az szerint, hogy hogyan tömjük ki. És ide fogom elkészíteni a lábait. Ez lesz az utolsó sor. Ide pont, ahol a jelölő van, ide fogok készíteni egy lábacskát. Ugyan itt van a fogyasztásom, de ez most nem számít, mert már úgy is ez az utolsó sor, és ide csak fogyasztások fognak kerülni. És ezután kapásból egy fogyasztás következik. Megigazítom kicsit, hogy szépen álljon ez a bogyóka. Aztán megint egy fogyasztás, és utána elhelyezem a másik lábát. És megint fogyasztások következnek. 1, 2, és 3. És itt elvágom a fonalat. És kihúzom. Most össze kell ezt a középe részt húznom. Mindegyik pálcánál áthúzom a fonalat,
Csak a külső felém közelebb eső húrokkal dolgozom. Majd összehúzom. Azt a szálat, amit jelölésnek használtam, azt csak simán elvágom. És a másikat, ami itt a popójánál van, ami a vonalnak a vége, azt pedig bele fogom húzni. És utána ezt is elvágom. Tehát készen vagyunk a gombácskának a tönkjével, a testével, és most jön a kalap.